Akkor ez így halasztandós projekt. Mit kéne még csinálnunk? Adjál csákányt és megbányászni. Tessék, én addig gondoskodok egy kis kajáról. Oké. Mennyi köved van? Pillanat, 21. Dani, a magodat ide adod? Hát lejössz? Azon vagyok. Ott van. Köszönöm. Jaj! Csodani. Sikertelen volt a feljutás, helyette lejutottam. Vas! Viszont ide fönn kezd sötétedni. Van 6 darab vasam. Az jó, nálam is van. Kéne torcs. Fákja. Ja, nem ártana. Meg egy kis szén se. Én addig így bányászkodok facsák míg el nem törik. Ez engem ez egy picit idegesít ez a zombi. Milyen mélyre ástam? Na négy célkitűzésnek mondjuk egy Ender Dragon megölése. Célkitűzés elég... Na, úgy igen, az úgy jó, de szerintem meg egy város is építhetnénk. Persze, terjeszkedjünk a szigetet. Először szerintem egyébként kaját szerezzünk. Találtam valamit. Nem. Ja, ezt én ástam ki. Ügyes vagy, de ide fönt nincsenek mobok. Pedig csontik jól jöttek volna. Ja, vagy legalább egy pár zombi, hogy ne halljunk. Habár nem hardcore-ba játszunk, tehát nem fogunk éhen halni. Ugye hardcore-ba belehalsz abba is, hogyha éhezel. Igen. Igen, jártam már így speciál. Hát én igazából... De szerintem ilyenkor kell autóziztam, úgyhogy én biztos nem. Igen. Amennyit te hardcore-oztál? Hát az egyszer volt, akkor is csak elkezdtem és kiléptem aztán. Ojaj. Van egy Nyugi, érdekes. én vagyok. Csak lejöttem, mert fönn nem spawnolnak a mobok. Szerinted az csalás lenne, hogyha a brightness-t felvenném? Mit? Nem beszélj nekem Minecraft. Fényerőt. Vagy inkább úgy ennyire se csaljunk. Megengedjünk annyit magunknak? Maximum annyit csinálunk, hogy most van nálam egy stick és 43. Ugye még este van, addig építkezünk. Zombi! Kaja! Letaposta a búzát! A kis csak öld meg! Dani, te mennyire vagy olyan éhezős állapotban? Hát úgy már csak egy csirke comb maradt. És mennyi szíved van? 2, 4, 6 és fél. Akkor nagy gáz lenne, hogyha ezt én enném meg, mert nekem másfél szívem van és teljesen éhes vagyok. Nem, nyugodtan edd meg. És meg lettem mérgezve is. Gyere, építsünk. De hova? De én maradok ilyen vadászos, osos. Addig építek én. Nézd, mondjuk ide építek erre. Szerintem nem feltétlenül ide kéne, hanem hozzuk majd kis síkba is, tehát hogy ide, ahol eleve elkezdtünk. Jó, úgyis ott vannak a növények, akkor. Szerintem ide.
Nőj, búza, nőj! Először egy, akkor elég lesz, nem? Not. Persze nem kell nagy. Majd le tudod adni azt a mennyiséget, ami van nálad. Ajtót ne szélére ragd. Miért akkor olyan, ha ott van? Nem tudom, én nem szeretem. Na, elnézést. Hogy... Dani, a sarkát nem kell beépíteni. Igen, ezt mindig mondtad, és mindig is el fogom felejteni. Akkor szedjük ki a sarkokat. Adok még egy kavicsot. Ott van mögötted. Facsametét miért nem lehet megenni? De nem tudom, de az valódi életben te szoktál feltenni, mert én nem. Te most éhezel? Nem olyan Viszont nőtt egyet a kaktuszunk. Az jó. És nagyon ügyesen belesétáltam úgy, hogy kőkemény egy szívem maradt. Az csúnya. Ugye? És ahogy elnézem, most van fél éj. Már lehetne nappal. Creeper, creeper! Dani, hagyjad, megölöm én. Kaptál tapasztalatpontot. Ez csúnya. Kicsivel több, mint egy felett. Én nem kaptam tapasztalatpontot. Lépcsőt miért nem belülre csinálsz? Mert nem emeletes akar lenni, csak hogy fölbírjak jönni. Ha esetleg leesik. Hogy te emeletest akarsz? Mert szerintem eleinte jó lenne a sima, aztán majd később kiépítjük. Később majd csináljunk szép házakat, meg hasonlók. Legelső dolog szerintem az legyen, hogy legyen fánk. Mármint, hogy nem fánk, hanem a fánk. Jó, értem bántos fány. Hogy nem a fánk a kaja, hanem a fa, Aha. mint alapanyag. Amúgy te nézted az időt, hogy mikor kezdtük? Nem, de ha jól tudom, 20 perc egy nap, tehát hogyha teljesen lement a hold, akkor meg tudom mondani egyáltalán, hogy mikor kezdtük. Csak hogy még engedje a YouTube is, hogy feltöltsem, tudod, csak azért kérdezem. Persze, hát legfeljebb úgy lesz vágva. Ja. Na, tessék, tető is kész. Nos, hát csak tényleg torcs kéne, hogy nehogy még belül is spawnoljanak mobok. Most csak nem fognak. Puff, creeper. Nem. Csúnya lenne. Maradt 5 darab tölgy deszkánk. Én igazából egy csontinak örülnék. Nem, akkor kinőne a fa. Gondolom, hogy csontbor. Ja. Jó, de beteg ötletem támadt. Tudod, mi támadt? Na? Szembe. Építeni nassak pályát. Sak. Érdekes. Technikpackbe vagy technikpackbe. Milyen vagyok? Mi az? Pekit? Nem jut eszembe a neve. Ilyen textúra pack szerkesztő oldal. Mindegy, eszembe jut, akkor majd mondom. Abba lehet olyat csinálni, hogy egy apjút ilyen különböző sakfigurákra textúrázod át.
Szerintem ha lemegy a hold és följön a nap úgy annyi, akkor a magasságba. Akkor szerintem akkor lesz vége az első vidének, úgy kb. Valahogy nem. Ugye. Aztán majd jön a következő. De még virág. Körülbelül 50-kor kezdtük el. 50-55-kor. Jaj! Te mit okozol magaddal folyamatosan? Ja, de szépen leestem. Néztem a távolban a tintaalakat, azt mentem előre, azt így pitty. Útközben bejött ez a gödör. Majd idézhetetnénk, mi az, ami a folyóban van? Vagy hogy csak ott van? Nem tudom mire. Ó, hallok egy pókot. Na, szedd ki. Itt van lent. Tudod, amiből lesz a tégla is. Most nem jut eszembe a neve. Micsoda? Amiből lesz a tégla is. Most így passz. Te tudod, mire gondolok? Most így hirtelen nem. Az a szürkés színű. Ja, Akkor már te is tudod, csak nem jut eszedbe a neve. agyag. Az. Na de viszont az első videónk ennyi is lett volna. Jövünk majd a következővel. Sziasztok! Hello.